Na, hello, sziasztok! Láthatok egy kis változást, ezzel csak beszerettem volna mutatni, hogy innentől ez is lesz. Igen, hogy látni fogtok engem, az én gyönyörű pofám. Igaz, hogy vannak ilyen kis kattanások a izében, sajnos így tudtam megoldani. Igen, de próbálom minél hamarabb ezt javítani, úgyhogy kezdjük is a videót. Oké. Most csak bemegyek egy izébe, hogy megnézem ezt a videóban, hogy milyen ezzel a kamerával videózni. Jó. Hogy minden hibátlanul megy. Ja, és hát, hogy nektek is érjen valamit ez a videó, és ne csak az, hogy megnézzétek, hogy innentől milyen videók lesznek. Hát, nem tudom, mit csináljak nektek, de légy szíves, nézzétek meg, és hogyha már itt vagyok, fejeljétek be a lájkot és a feliratkozást is. Mert még nem tudom, hogy pontosan minden hibátlanul működik-e. Ja, várjatok, mert egy kicsit B-hoppoltam, ezért a görgőmön volt a... Ezért. Ja. Így olyan, mint egy emerald. Mindegy, menjünk. Na, tehát innentől látjátok majd a fejemet is. Hát remélem jó lesz. Ja, úgyhogy ja. Igaz, hogy kommentet írni azt még nem fogtok tudni, mert azt érzékeli még a YouTube, ugye, hogy én 10-valahány éves alatt vagyok. De én most nem árulom el a csodálatos életkoromat. Ja, és tényleg ennyi lett volna ez a videó. Csak meg szerettem volna mutatni, hogy most már látni fogjátok a fejemet. Úgyhogy... Ja, na csőztek.